Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sziszi podcast magyarul tanulóknak. Ez egy 4 epizódos sorozat harmadik része most. Az előző 2 részben a szótanulás és a nyelvtantanulás volt a téma. Most pedig arról fogok beszélni, hogy szerintem hogyan érdemes gyakorolni a beszédet. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Először is nagyon fontos, hogy a beszédet csak úgy lehet gyakorolni, ha beszélsz. Lehet, hogy ez nagyon evidensnek hangzik, de én már nagyon sokszor hallottam azt magyarul tanulóktól, hogy már 2 éve duolingózok, és még mindig nem tudok beszélni, vagy azt mondják, hogy már évek óta tanulok magyarul, és még mindig nem tudok beszélni. És amikor megkérdezem, hogy és hogy tanulsz, akkor sokszor az a válasz, hogy van heti 1 magyar órám magántanárral, és kiderül, hogy egy kis nyelvtan van házi feladatnak, vagy egy kis szövegírás. És hát az órán is valószínűleg a tanár is beszél, és ha heti egyszer beszélsz fél órát magyarul, az nem fog látványos fejlődést hozni. Valamit fogsz fejlődni persze, de nyilván sokkal lassabban, mint az, aki legalább heti 3-5-ször foglalkozik a magyar nyelvvel. Szóval mondom még egyszer, mert úgy érzem, hogy ezt nem lehet elégszer mondani. A beszédet csak úgy lehet gyakorolni, ha beszélsz. Nem úgy, ha előtte megtanulod az összes nyelvtani szabályt, nem úgy, hogy olvasol, nem úgy, hogy írsz. Ne érts félre, ez mind nagyon jó gyakorlás lehet, de ezekkel nem magát a beszédet gyakorolod. Persze fontos, hogy legyen sok input, az az első lépés. Nagyon-nagyon sokat segít, ha podcastot hallgatsz, vagy sokat olvasol a saját szinteden. Vigyázz, mert az nem segít, ha csak sokkal nehezebb dolgokat hallgatsz vagy olvasol, és szinte semmit nem értesz. Néha abszolút jó lehet, és hasznos lehet, de én 60-70%-ban inkább csak olyan forrásokat használnék, amik jók a szintemnek. Az, hogy valami jó a szintednek, az azt jelenti, hogy nem túl könnyű, és nem túl nehéz. Ha 70-80%-ot értesz, az kb. Jó. Biztos te is tapasztaltad már, hogy magyarul, vagy bármilyen másik nyelven, amin tanulsz, mondasz néha beszélgetés közben olyan szavakat, amikről nem is tudtad, hogy tudod. Nem tudom, velem sokszor előfordult már minden nyelven, amin tanulok, hogy használtam egy szót beszélgetés közben, és azonnal megijedtem, és megkérdeztem a beszélgető partneremet, hogy mi? Várj, ezt tényleg így mondják? Én nem tudtam, hogy tudom ezt a szót spanyolul. De valószínűleg olyan sokat hallottam podcastban, hogy megjegyeztem. És amikor szükségem volt rá beszéd közben, akkor természetesen jött. Szóval első lépés a sok input, ami jó a szintednek, és számodra érdekes témáról szól. Na, és akkor nézzük, hogy lehet gyakorolni magát a beszédet. Először mondok néhány példát, hogy a tanároddal, vagy a nyelvcsere partnereddel hogy lehet gyakorolni, ha van valaki, akivel tudsz beszélgetni, de ne aggódj, van tippem azoknak is, akiknek nincs beszélgető partnerük. Szóval én mindenképpen 2 legyet ütnék egy csapásra. Ha van beszélgető partnered vagy tanárod, akkor hallgass meg egy podcastot, nézd meg egy videót, vagy olvas valamit, és utána kérd meg őket, hogy legyen ez a téma a következő találkozón. Te is írhatsz magadnak kérdéseket, vagy megkérheted a tanárodat, vagy a barátodat, hogy írjon neked kérdéseket. Ezekre fel tudsz készülni, tudod használni a szókincset, amit a podcastban hallottál, vagy a szövegben olvastál, és utána lehet házi feladat, hogy írsz erről egy szöveget, és hát akkor már 3 különböző módon gyakoroltad a témát és a szókincset. Sokan azt gondolják, hogy minél több dolgot kell csinálni, minél több különböző dolgot kell hallgatni, olvasni, de az az igazság, hogy az ismétlés segít a legtöbbet. És az a fejlődést is megmutatja.
Én például több spanyolul tanulóknak való podcastot is visszahallgattam már 3-4 héttel később, van, amit több hónappal később, és annyira örültem, hogy második, harmadik hallgatásra már sokkal többet értettem. Na és ha nincs senki, akivel tudsz gyakorolni, akkor se aggódj, abszolút nagyon jó megoldás lehet, ha hangosan beszélsz magadhoz, fel is veheted videóra, vagy csak a hangodat, de nem muszáj. Nem tudom, próbáltad-e már, ha nem, akkor mindenképpen próbáld ki. Segít, mert megszokod a saját hangot idegen nyelven, és muszáj magyarul gondolkoznod. Ugyanúgy neked kell összerakni a mondatokat egyedül, mintha valaki mással beszélnél. Tudom, hogy azt gondolod, hogy az a legfontosabb, hogy kijavítson valaki, és igen, néha az is fontos, de nem mindig. Nem kell, hogy mindig a helyes beszéden legyen a fókusz. Annyi más aspektusa is van a nyelvnek, a nyelvtanulásnak. Lehet a hangsúlya az új szavak gyakorlásán, a kiejtés gyakorláson, azon, hogy megpróbálsz magyarul gondolkozni, azon, hogy folyékonyan beszélsz a szinteden, hogy kommunikálsz másokkal. Szerintem a javítás akkor fontos, ha van berögzült hiba. Volt egy diákom például, aki nagyon nehezen jegyezte meg, hogy magyarul a sok szó után egyes számot használunk, és mindig azt mondta, hogy sok emberek. Ez nem jó. Az a helyes forma, hogy sok ember. Ha ilyen hibát csinált, miközben beszélgettünk, akkor azonnal megállítottam, de nem mondtam meg a helyes formát, csak annyit mondtam, hogy sok, mert minél többször ismétli rosszul valaki, annál nehezebb jól mondani. Szóval ilyenkor tényleg jó, ha valaki kijavít, de ne aggódj, nem lesz semmi baj, ha néha hangosan beszélsz magadhoz, mert ha valaki minden egyes hiba után megállít és kijavít, attól nagyon valószínű, hogy csak frusztrált leszel. Ha úgy működne a nyelvtanulás, hogy rosszul mondasz valamit, kijavítanak, és utána tökéletesen tudsz mondani mindent, akkor mindenki 1000 nyelven beszélne tökéletesen, de sajnos ez nem így működik. Ha nincs ötleted, hogy miről beszélj, akkor is nagyon egyszerű a megoldás. Írd be Google-ba, hogy easy topics to talk about, vagy használd a ChatGPT-t az anyanyelveden, angolul vagy magyarul, és mondd meg neki, hogy szeretnél 10 témaötletet beszélgetéshez. Ha van valami konkrét, például az utazás, akkor írd meg neki, hogy az utazás témakörében szeretnél kapni 10 kérdést. És voilà, ott lesz. Egyébként Patreon tagokkal vannak havi találkozóink, ahol előre elküldött kérdések alapján beszélgetünk csoportokban. Mindig van egy havi téma, amihez kapnak hanganyagot, audiót, szöveget és szólistát, és utána arról beszélgetünk. És én annyira szeretem, hogy van egy hely, ahol a magyar a közös nyelv külföldiekkel, nem az angol. Több Patreon tag már közös képet is küldött nekem, hogy találkozót szerveztek, és nagyon jó volt látni. Szóval ez is opció lehet, ha szeretnéd a beszédet gyakorolni, de nincs kivel. A leírásban megtalálod a linket, ha szeretnéd kipróbálni. Ez a vizslacsomag, és havi $10, de bármikor lehet törölni, ha úgy érzed, hogy mégsem neked való, mert nekem tényleg csak az a célom, hogy segítsek neked olyan módszert találni, ami neked működik, és ehhez próbálok opciókat és inspirációt adni. Ha pedig még fókuszáltabban szeretnél a beszéddel foglalkozni, akkor mindenképpen kövess Instagramon, vagy iratkozz fel a hírlevelemre, ehhez is megtalálod a linket a leírásban, mert februárban indul a 3. 4 hetes Be Consistent beszédfejlesztő kurzusom, amire maximum 10 embert várok A2-től B1 szintig, és ott nem lesz más választásod, ott muszáj beszélni, és audiót hallgatni is. Úgyhogy nem sokára jönnek a részletek, addig is köszönöm szépen, hogy itt voltál, remélem hasznos volt ez a rész. A sorozat utolsó részében jövő héten pedig a türelem és a motiváció lesz a téma. Szerintem sokan azt gondolják, hogy ez nem annyira fontos, a nyelvtan sokkal fontosabb,
De szerintem a türelem az egyik legfontosabb és legalul értékeltebb téma, ha nyelvtanulásról van szó, úgyhogy mindenképpen szerettem volna beszélni erről is. Nem sokára találkozunk a következő részben. Addig is szép napot!